Szécsi Margit egy pesti külvárosból. Most itt vannak a stúdióba, szeretném őket megkérdezni néhány dologról. Először talán azt szeretném megkérdezni, hogy a magyar költészet és a világirodalom múltjából kiket szerettek leginkább? Vagy nehéz a kérdés? Lehet rá válaszolni. Ugyan sokat lehetne említeni a világirodalomról is, de azt a kérdésnek ezt a felét hagyjuk el. Magyarokon kezdjük. Természetesen Balassival, hisz ott kezdődik a magyar költészet tulajdonképpen. Zrínyi Miklós utána, Csukonai Vitéz Mihály, Vörös Marti, Adi József Attila, őket. És Szécsi Margit? Ezeket sorolnám én is fel, de Csokonait különösen, muzsikája miatt, és József Attilát, mert én is külvárosi gyerek vagyok. Persze a személyes élmény rokonsága is megszerettet egy költőt, de hát Laci igazán nem külvárosi fiú, és mégis úgy tudom, hogy József Attila a legrégibb bibliája. Hogy is szereztette az első József Attila kötetet? Az első József Attilát 41 karácsonyára vettem meg. A Cserépfalvi kiadást? A Cserépfalvi kiadást, azt a zöldet. Mégpedig úgy, hogy egy kerámia üzembe dolgoztam, festettem kis szobrocskákat, és a pénzből, amit 2 hét alatt kerestem, azt ráadoztam. József Attilára megvettem. Akkor még festőnek készültél? Akkor még nagyon festő akartam lenni. És hogy jött a változás? Mikor rúgtad a háromlábú széket az árokba? Az jóval később volt, 48-ban festettem volna kint. Már itt Pesten? Nem Pesten volt, Pest körül volt valahol. És akkor megjelentek a verseim úgy, hogy nem volt különösebb fájdalom fölrúgni a festő állványt. Ezt egész biztonsággal és határozottsággal csináltam már. Biztos voltál a dolgodba. Igen. Akkor még egy kényesebb dolgot szeretnék kérdezni. Arszpoétikát tudom, hogy nem szoktál fogalmazni, de ha mégis kellene, akkor miképpen írnád? Arszpoétikát nem írtam még. De akik a verseimet olvassák, ismerik, azok nem állíthatják egyáltalán, hogy ne volna szigorú költői programom. Ennek a programnak a lényege pedig nagyon rokon azzal, amit Petőfi oly esküszerűen kimondott, hogy szabadság szerelem, amit aztán Ady Endre kicsit átfogalmazott politikai szerelemre, később József Attila korszerűbbé szellem és szerelemre. Innen már a vérontás hangulata is ki van zárva, és ez a... ...ről és játszintról. Részlet. Fogsorod alá, anyám, az évek, aknácskáikat sunyin beásták, omoltak szádban a márványbástyák, csavarták hajadat csuklóikra, gyöngyház forgóit forgatták kínra, az évek mama. Az évek. Az ég tornyában himbáltak téged, kihallgatták a szívverésed, elmerítettek a csendvizében, kihallgatták a szívverésed. Páva álmodra fegyverük dörrend, sikolyod volt ruganyos ágyuk, zsoldjuk a könnyed. Édesanyám, ne nézz utánuk. Fájdalmas asszony, fájdalmak orma, málnás hegyoldal, itt vagy kifosztva, összetaposva. Tagjaidat már hóharmat szívja, aranylankáid barnával, kékkel, vasfeketével vannak beírva. Ó, te ki voltál, jaj, te mi lettél, miért is születtél, te árva? Te Isten kislánya, tisztább vagy te a pilléző hónál, koldusabb annál, ki mérget kortyol, s lilán a halál szelében kószál,
Mindent megadtál, nincs számadásod. Vallásod és az iszonyú Isten mea culpáros vad könyörgése ne kényszerítsen. Tartozol te a méhnek, rengeteg éhes elemének, s a harcnak nem lesz vége. Ébreszt a törvény új létezésre, te halhatatlan. Zsendülsz és pendülsz ezer alakban, veled a kín is halhatatlan. Játszint vagy, csülkök vernek, csipkefa, lángok dőzsölnek benned. Ablak vagy, anyám, biztos bezúznak. Hát ne siess, ne kerekedj útnak. Elkapom a szoknyád, visszahúzlak, visszarántlak. Még a trombiták aranycsordái bársonyban méláznak. Nem hív semmi, nem küld senki, csücsülj szeliden. S én, mint álmomban hiszem, van erőm varázsoláshoz. A versem értet kiáltoz. Okádok sziklát, a trombitákat lapítom, puffadt aranyhüllőket, halál angyalok fuvalkodhatnak. Dühös kutya a pehely dunyhákat, szívem széttépi őket. Hallgassatok ide, dolgok, növények, baj szövevények, jaj vetemények, hallgassatok ide bolond plakátok, végzések, idézések, kis széken itt ül, az ég alatt aláztatásba guzzadt az én anyám Vas Erzsébet. Bántani tilos, mert elmegy, elszáll zengve, ahogy menyecske sörénye a csendbe. Serénység, vad kötelesség, virradatkor mennydörgő ostor, anyámat ne riaszt, harmadban rohadj.